Zelk Zoltán őszi mese. Egy magas fa legfelső ágán élt a kis falevél. Mostanában nagyon szomorú volt. Hiába jött játszani hozzá a szellő, csak nem vidult fel. Miért nem hintázol velem? Kérdezte a szellőcske. Láttam, most mindig egy kis madárral beszélgetsz. Ugyan mennyivel mulatságosabb ő nálamnál? No, de találok én is más pajtást. A falevél erre sírva fakadt. Ne bánj, szellőcske! Tudhatnád, mennyire szeretlek, és láthatod, milyen szomorú lett a sorsom. Azelőtt reggelenként aranynapsugárban fürödtem, és fecskesereg köszöntött vidáman jó reggelt. Most se napsugár, se fecskék. Hová lettek? Miért hagytak el? Nézd, az arcom a nagy bánattól egészen megöregettem. Már ráncos is, az esőcseppek naphosszat leülhetnek benne. A szellő megsajnálta a falevelet. Megsimogatta, vigasztalta, de zokogott, hogy leszakadt az ágról, és hult a föld felé. Nem baj, ha meghalok, gondolta. Úgy sem ér már semmit az életem. De a szellő nem hagyta kis barátját. Szárnyára vette, s azt mondta. Oda viszlek, ahová akarod. Merre repüljünk? De a falevél bizony nem tudta. Éppen akkor egy kismadár szállt a fára. Csodálkozott, hogy nem találta ott a falevelet, máskor már messziről integetett neki, alig várta, milyen híreket hoz. Ott van a kismadár, ujjongott a falevél, akivel beszélgetni láttál. Ő megígérte, hogy hírt hoz a fecskékről, talán már tudja is, merre kell utánuk menni. Oda repültek hát hozzá. A kismadár elmondta, hogy egyik pajtása látta, mikor a fecskék összegyűltek, s elhatározták, hogy itt hagyják ezt a vidéket, s elindulnak tengeren túlra. Azt beszélték, ott mindig aranyos napsugár ragyog. Menjünk utánunk, könyörgött a falevél. A szellő nem kérette magát, szálltak hegyen, völgyön, erdőkön, mezőkön, míg csak a tengerhez nem értek. Azon is átszálltak, mikor a fecske suhant el mellettünk. Rögtön észrevette a kis falevelet, aki több társával együtt olyan kedves házigazdája volt. Örömében gyorsan összehívta a fecskéket, de mire odaértek, a falevél már nagyon fáradt volt. A fecskék szépen rátették a csillogó tenger hátára, ott himbálózott a ragyogó napsütésben. A fecskék énekeltek, a napsugár mosolygott, a szellő duruzsolt. Most már boldog vagyok, sóhajtotta a kis falevél. Aztán álomba ringatta a tengert.